Ez stóla. Igen. Igen. Hertai Jenő, vallomás. Mi ketten egymást meg nem értjük. Nagyon sajnálom, asszonyom, de ha nem kellek szeretőnek, egyébre nem vállalkozom. Például arra, mit gyakorta szónoki hévvel mond kegyed, hogy meggyötört szegény szívének legjobb barátja én legyek. Legjobb barát. Szavamra mondom. Megtisztelő egy hivatal, de nem vagyok hozzá elég vén. Ön aggasztóan fiatal. Ön csupa élet, csupa illat. Lángol, vakít, hevít, ragyog. Hát hogy ne szomjaznám a csókját? Én, aki angyal nem vagyok. Olyan kevés, amit kívánok. Ha osztozkodni restel is, legyen a tisztelt lelke másé, nekem elég a teste is. Legyen lelkének egy barátja, kivel csevegni élvezet, de ez az őrült, ez a mamlasz, ez a barát, nem én leszek. Hát én. Legyen övé minden poézis, és az enyém csak ami tény. Ő oldja meg a problémákat, a ruháját viszont csak én. Hogy ez a hang szokatlan önnek, kétségbe kérem, nem vonom. De annak, hogy megértsük egymást, csak egy a módja, asszonyom. Adjon az Úr, ki egy tenyérből rosszat is, jót is osztogat, rosszabb erkölcsöket kegyednek, vagy nekem adjon jobbakat. Itt írtam ki. Elment. Várjál. Elnézést. Zsülikára vagyok. Nem vagyok író, sem költő, Nem sem... baj. De megy a produkció, tessék leülni. Bocsánat. Kezd előről, Ili. Igen, ne haragudj. Elmentem önhöz egyszer, édes. Oly sok ígérgetés után. Diszkrét célra ön kibérelt egy kétszobás lakást Budán. Nem valék szerelmes ön, de ettől nyugodtan alhatik. Csupán nem tudtam mit csinálni 3-tól 6-ig. A férjem ilyenkor nincsen itthon. A magány rossz tanácsadó. Átmentem hát többször is Budára. Ez ugye megbocsájtható. Ön oly szelíden susogít. Ez engem úgy elhandalít. Végül a babája lettem 3-tól 6-ig. A nagy szerelmi virradatra hamar borult az alkonyat. Eloszlott lassanként a vágyunk, tűzünk is lassacskán, lelohadt. Ritkábban mentem hát Budára, ön is csak néha-néha hív. Ilyenkor szörnyen untuk egymást 3-tól 6-ig. Ma szakítottunk. Hála Isten! Szívem dobog, szemem ragyog. Nem kell többé Budára mennem, szabad vagyok. Bizalommal nézek a jövőbe. Csak egy dolog nyugtalanít, hogy mit fogok ezután csinálni 3-tól 6-ig. Köszönjük szépen! És ha már egy
vársz ajándékot. Nem előtte, hanem utána. Kérdeztem, hogy mit akarsz, egy ilyen tengeri utat a évi friss feleségeddel, vagy pedig, hogy hozzam le a híres nevezetes artista műsoromat. Azt mondta, hogy a artista műsor. Persze. Úgyhogy elkezdjük. Kérdeztem, hogy zene is kell-e hozzá, azt mondta, nem, az akkor túl drága lenne, úgyhogy zene nélkül csináljuk. Oké? Na hát. Így kezdődik a zene. Így kezdődik a zene. Na, Viruska. Ez a lámpaláz, mert mióta megházasodott az öcsi, azóta... Ifjúsan nézem. Mit mondasz? Semmit nem csapom. Na gyere, fiúcska. Rájzsos, már van idő. Különben a zeném az tökéletes, jó, és nagyon drága volt, hogy megcsináltattam, de a öcsivel ma ellopták a laptopunkat, Taxikból. és a zeném is benne van. Még jó, hogy a bort nem lopták. Az kifolyt. Nem baj az. Nagy Kell a természetnek is, igazad van. Persze. Kis Béla a nagy lelkű. Vélemény, nem baj, hogy itt hátulról látunk a kulisszák mögül? Nem, baj. Előnyös. Sokan mondják, hogy hátulról is attraktív vagyok. Milyen szempontból? Nem tudom. Zsuzsinak is tett. Ennél a zenén, ennél a trükknél, a mutatványnál egy őrítő, izgalmas zene van, tudod? Olyasmi, képzeljétek. Mai tojásárak mellett az nem Abszolút biotojás. Sőt, ma még Talán másikat. sosem szeret. De holnap. Ajjajajajajaj. Izgalmas, és nem hiszitek el, legközelebb sikerül. Szabadtéren ritkán. Pár erős széfúj. Biztos az alma okozza. Na, Véruska. Öcsi, mi nem választottak a tengeri utat? Jó. Előtte megnéztek, utána tengeri. Hát igen, ne arra, ugye erről nem volt szó. Ennyi tojás a fejem fölött. Jobb a fejed fölött. Mint a talpad alatt. Esett egy olló, nagy baj. Nem baj, majd fölveszünk. Jézusom! A macska rúgja meg. Jobban izgulok, mint Béla. Nem hiszem. Ez az igazi tojás volt? Nem az igazi. Sokba kerülne. Hoppá! Jó, ne lépjek rá tojásaimra, jó? Azt mondja, köszönöm, dobjad csak bele, és azt hiszitek, hogy én csaló vagyok, de direkt nem az igazi tojás esett le. Majd öccse összeszed. Róló, itt a róló, jaj de jó. Megvan. Jó estét! Buonasera. Igen. Van az ére? Nem csak ezek a cetlik, most minél öregebb vagyok, annál több ilyen cetlikre van szükségem.
Mint tudjátok, a Kis Lacinak a bátyja vagyok, a nevem az Kis Béla. Ezen felül minden ebben a brikkóban van, és ezt mindig minden értékes papíromat magammal hordom. Ez a biztosítás, ez a jogosítvány, ez az autópapír, de sajnos csak ilyen plastik pénz van nálam. Még egy biztosítást is kötöttem arra az esetre, hogyha véletlenül valami nem sikerülne, tehát ideig általában sikerülni szokott, ha nem szabadtéren van az egész. Aranka drága, olyan megbízható vagy, mindig is az voltam. Megkérlek, hogy tartsad addig a kezedbe, és vigyázzál nagyon az értékeimre, ügyelj a szomszédaidba, jó? Addig, amit be nem bizonyítom nektek, hogy a mai világban mindenki dumálja, hogy milyen nehéz a helyzet. A leghasznosabb, sajnos dadogok, a legideálisabb időpont arra, hogy befektessetek. Bizony. Azt mondja, hogy... Szép lány. Ezt tessék? De nem bankban. Nem, befektetni. És ehhez, hogy bebizonyítom nektek, hogy mennyire biztos a pénz a mai világban, ahhoz szükségem van pénzre, készpénzre. Euró, forint, például 500 eurót. Rubel jó. 500 eurót. Svicer frank, ne? Bélus. Na jó, 200 Rubel jó. Nézd, 200 forint. Ne, hát nem, csak papírpénz. Különben maga elég könnyű ment, mert normálisan az utóbbi idő olyan nehéz idegen emberektől pénzt a kezembe tartani. Hát ti sokan tőlétek, sokkal jobban ismerik ezt a bankjegyet, mint én. Azt mondja, hogy itt látom ezen az oldalon, ez egy 50 eurós, wow! Ezen az oldalon egy ilyen antik épület van, az Európa címere, a rövidítése a Centrálbanknak, és az 50, igen. A másik oldalon a mi Európánknak a körvonalai, a térkép, egy híd, szimbolikus, hogy az országok egyben, mint Ukrajna, Oroszország, igen. És ami nagyon fontos, egy sorszám van rajta. Megkérhetnélek arra, hogy írd fel ezt a sorszámot, adok egy tollat is, jó? És azt mondom, hogy a blikkumban van egy papíron. Írjad fel légy szíves sorszámot, mert azt szeretném, nézd oda már, ez nem kóser. Lefotózzák, és hónap börtönbe kerülök. Írjad fel azért, hogy lássátok, hogy nálam mindig abszolút korrektül megy, mert én egy becsületes, jól megmarkolom. abszolút becsületes csaló vagyok. Igen, szóval megy. Ne fog olvadni szégyenébe. Én nem nézek oda. Aha, sikerült? Okay. Igen. Azt én most úgy fogom meg ezt. Tamás, te tudod a számot? Felírtad? Nem. Pekjed van. Úgy hajtom ezt össze, hogy nehogy véletlenül is láthassam a számot. Biztonság kedvéért még egyszer, és azért, hogy igazi biztos legyen az egész, betesszük az egészet egy... A legközelebb, ha pénzért dolgozok, akkor önragasztó borítékot fogok vásárolni, undorító ezt mindig nyalni. Oké. Azért, hát most már ez gyönyörűen helyben van. Azért viszont, hogy minden befektetésnél, az egy kicsit izgalom, nem? Minden befektetésnél most te investáltál. Ahhoz egy kicsit ilyen... Egyelőre még investülök. Ilyen izgalom feljöjjön, ahhoz előkészítettem még 2 borítékot, ugyanúgy le vannak ragasztva. És ugyanúgy benne vagy egy 50-es. És ugyanúgy benne van valami. Az 50-es nyilvánvaló. Na most, és összekeverem ezt, Tamás, és mivel te egy investor, úgy érzem, hogy jó szimatod van, próbálja egyet kivenni belőle, amit gondolod, meg is szagolhatod. Gondolod, hogy volt a pénzek, amire te gondolod. Te, a pénznek nincs szaga. Hát akkor a nózid, jó? Az, cserélhetsz még. Jó, tartsd. Ne, most te azt hagyjad az öletbe bele, a Mariannak ne add oda, mert akkor aztán baj van. Tedd a szépen, oké, és szép, oké. Na most, azt nem tudom, hogy tudjátok, ez Orbán miniszterelnök úr mondta, hogy az utolsó időben a krízist elkerülni, a
papírokat, a forintot is 20 000-től ugye csak 20 000-ig van, akkor 20 000 forint is éghetetlen. Ezzel nem tudnak a bankok semmit megsemmisíteni. Te fogod ezt bizonyítani. Nem, ez igaz. Az euró meg eleve. Jean-Claude Trichet után a Draghi azt mondta, hogy 20 000. Látod, te nem vagy, nem akartál investálni. Hogy ne. Na most ezt azt csináljuk, hogy költésünk a borítékot, ezt ide tesszük közel, hogy lássátok, hogy tényleg éghetetlen. Nem csalás, nem ámítás. Abszolút biztosítkezetlen volt az öngyújtom is, ha igaz van. Azt mondja, és szépen meggyújtjuk. Több is veszett a cselepaszakba. Bizonyára látjuk. Mohácsi nénám. Nem kell, hogy féljél. Ha véletlenül te 50 eurósod benne lenne, akkor látod, hogy a boríték az elég, és a te 50 eurósod sértetlenül oda fog kerülni Leesik. a tálcára, sértetlenül. Markál. Köszönettel a Jean-Claude Trichetnek, így van. De különben Úgy meg az 50-es. ez igazi jó frankul. Cserélhet, vagy maradsz nála? Mi az érzése? Cserélünk. Nem cserélhet. Jaj, de jól ég. Ebben nem volt 50-es. Hát hogyne, persze, hogy Éghetetlen. Különben én megérteklődtem, mert Marceliba voltam, és mentem egy ügyvédhez, mert mondom, hát én egy akrobata voltam, és átiskoláztattam magamat, nem értek a bűvészetet annyira, és mondom, mi van, hogyha valami történt? Ez semmi probléma. A te investíciód, az garantálta, hogy milyen formában, az mindegy, az továbbra is a te tulajdonod. Ezt mondta az ügyvédnő. Csak másnál van. Ne, az a te tulajdonod. Más Jó befektetés, Tamás. Akkor ez az oda. És tudjátok, hogy mindig úgy ugrálnak a bőrzén, amikor hát ez az. De Élvezik az. Béla, Parancsolj. én olyan öreg vagyok, én már manit is hamunak mondom. Egy tárcával tudok. Ne van. Na, azt mondja, hogy... Éghetetlen tényleg. Hát egy őrítő tapsot a bátor investornak, befektetőnek, légy szíves, nyissad ki, és hasonlítsad össze, jó szimatod volt, hasonlítsad össze az felírt számmal, jó? Majd kontrollálod őt. Borítékot nem kéred. Ha két 50-es Nem, van benne, akkor ott megveled. Az 50-es, de a számra van abszolút szükségünk, jó? Oké. Budapest 2014. július 5-én. Az ma van, nem? Adományozási elismervény. Igazolom, hogy az adomány 50 euró kizárólag anyagi problémákkal küzdködő, megöregedett artisták támogatására. Tamás, köszönöm szépen! Köszönöm szépen, Tamás! Tomi, az 50-esekben van. Ezt nem is gondoltam volna. Segítem, művészeteket mindig segítem. Őszintén. De ezt tudom, akkor inkább botot veszek arra. Ne, az adóhivatalnál az év végén ezt beadod, és örülni fognak. Ezt elismerik, mind spendenkvittunk. Ezt nagyon örülni fognak neki, persze. Biztos. Ja, mit akartam mondani? Persze, ez csak egy vicc volt, ne? Mert én igazi bűvész vagyok, igazi bűvész vagyok. A számot nem mondta. Nem? Milyen számok? Nincs is 17. Nem volt. Nem volt benne még egy 50-es? Ne is. Jaj, hát persze. Elégedted, mi? Hát ez nagy marha Még jó, hogy nem egy kellemetlen. 100-ast Hát, adtam. ez borzasztó kellemetlen. És szégyellem magam, mert először is Magyarország, 56 és 41 02. Ez 2010. július 5-e visszafele olvasja. nagyon szomorú, és én tényleg szégyellem magam, mert azért ez pont itt nálatok ilyen író és intelligencia körébe, ez rettenetes. Na most azért megnézem, még van nekem egy ilyen Biztosítás, ott az 50-es. De úgy van. Azt meg ne gyújts. Nem. Azt mondja, hogy tehát a biztosítás, Tamás, akár hiszed, akár nem, igaz, hogy biztosítottam magam, azt hiszed, hogy kamu. Hát most elvettem Engem a... kellett volna, hogy biztosítsál. A Kis Béla kárt okozott neked.
Hát te tényleg bűvész. Még. 100 eurót kaptam. Na látod, Jó befektetés volt, te mondta, hogy neked egy jó befektetés. és nézd meg, befektetél, és még mások még elvesztik még a cincent is, a kamatot is, és te most még a pénzedet visszakapod, nem igaz. De ez Duplázva. az, mutasd a számot. Nézze meg, kell szemüveg, Tamás? Ez az sorszám. Mennyire adod? Mert az lehet, hogy... X818, 173, 62, 911. Igen. Tamás! Nagyon szépen köszönöm. Gyerekek, műsoron kívül, mert most ilyenkor már befejeztük, de a műsoron kívül most megpróbálom a karikákat még a fejlemre tenni. Glóriákat. Ezt arrébb még. Te láttad többször? Régóta ismerlek, de nem bízom benne. Igazad van. Tudom. Ilyen. Oda tedd a Mariannak a bőtenest? Nem. Jó van. Te mit gondoltál, hülye vagyok, vagy férj? Egy okos férj vagy. Egyelőre maradj csöndbe. Köszi, Abi. Béla elgáncsolhatna? Hogyha ez a lábomról leesik, akkor ez azért van, mert szabadtéri. Fiatal koromban még 2 karikát tudtam pörgetni, de csak a strandon, nudistáknál. Köszönöm szépen! Gyerekek, nagyon szépen köszönöm! És az őcsi örül, hogy nem kell neki útra menni. De Béla, itt a szabadtérre hivatkozol. Az zárt osztályon mire hivatkozol? Jó! Biztosító egy lesz.